Az előző fordulóban a kékcápák váratlan vereséget szenvedtek Sziget-Szent Miklóson, a BKG Prima ese 2 ponttal legyőzte a nyíregyházi együttest. Vereséget szenvedett az Éllovas Maszt is, így a két csapat továbbra is azonos mutatóval áll a tabellán. Az élet nem áll meg, az alapszakaszból még 3 forduló van hátra, és Siska János együttese mind a 3 meccsét meg akarja nyerni. Ennek szellemében készült a csapat a héten. Kicsit rosszabb a hangulat ilyenkor nyilván, de próbáljuk feldobni a srácokat, kicsit más edzések vannak ilyenkor, hogy jobb legyen a hangulat, és készülünk a szombati mérkőzésre. Amit tudunk, hogy az egyik meghatározó játékosok a Lados Erik, aki a fiatal poszton játszik, biztos, hogy nem lesz. Nálunk lehet, hogy a Tóth Gali nem fog tudni játszani, majd még meglátjuk. Én mindenképpen másfajta hozzáállás várok a fiúktól, mint ami a előző mérkőzésen volt a BKG ellen. Sokkal agresszívabbnak kell lennünk, és sokkal koncentrálabbnak kell lennünk a mérkőzésen, és ha ezt megoldjuk, akkor nem lehet probléma. A szerdán a kormány által kihirdetett vészhelyzet hatására a sporteseményeket zárt kapuk mögött rendezik meg, így a szombati mérkőzésen sem lesznek nézők a Continental Arénában. Sitko Ernő szakmai igazgató nem emlékszik arra, hogy játékosként vagy vezetőként is részese lett volna zárt kapus mérkőzésnek. Biztos, hogy nagyon furcsa lesz, hiszen azért hozzászoktunk ahhoz, hogy a nézők segítenek, buzdítanak minket, és egy plusz erőt adnak ahhoz, hogy tudjunk mérkőzéseket nyerni. Reméljük, hogy valahogyan föl tudjuk azért a srácokat piszkálni, és ugyanolyan elánnal fognak küzdeni, mintha itt lennének, de azért sokat segít az, hogy a streamen lehet majd követni a közvetítéseinket, és bízom benne, hogy sokan fognak ülni a készülékek előtt, és nézni fogják a mérkőzésünket. A 24. fordulóból 1 mérkőzést már lejátszottak, a Veszprém 96-59-re győzött Nagykőrösön. A Hübner Nyíregyháza Blue Sharks Budafok mérkőzés szombaton 16 óra 30-kor kezdődik a Continental Arénában, a Kölcsey Televízió nézői pedig vasárnap 21 órától láthatják a találkozót. A forduló további párosítása a következő: MTK Elite Basket Meavs Miskolc, TF Budapest Budapesti Honvéd, Vasas Akadémia BKG Prima Ese, Salgótarján Mavc és PVSK Baja.